tutti insieme. Che il mondo è uno, non è né bello né brutto, è il rapporto fra le persone che lo fa bello e brutto. Io vorrei dire agli italiani innanzitutto di non aver paura, perché secondo me tutti i pregiudizi che ci sono vengono dal fatto che le persone sono spaventate, perché lo straniero fa paura, lo straniero ruba bambini, lo straniero è cattivo, lo straniero spaccia, lo straniero non è solo questo, anche gli italiani spacciano, anche gli italiani sono cattivi, siamo tutti uguali. Se tu vivi a Roma, vai alla romana, no? No, io sarei molto interessato a vedere se il Stato italiano si dà da fare a capire che è una risorsa questa qui e che questi stranieri non vengono qui per lavorare, per mandare soldi a casa, a vederli come una risorsa per far crescere anche l'Italia. E sono contenti. E così anche fatto anche bel pranzo. Non è il pranzo che aspettavo, sicuramente, perché il progetto quando mi ha spiegato io aspettavo un altro pranzo. Allora, è andata molto bene. Loro sono una famiglia molto simpatica, aperta. No, e poi ci hanno raccontato un sacco di cose del loro paese. Si vengono pensieri. Come mai? Che fai lui con questi capelli? Come mai lui così fa? Per me vengono pensieri, quindi per me sembra non è normale per me, perché hai diversi facce, diversi capelli, diversità delle persone sembra normali. Si danno un po' di pensarlo. Mentre mangiando i pensieri si vengono, perché credo io sono una persona normale. Per me di cui devo da pensarlo. Biztos, hogy az soha nem tesz rosszat, ha egy országba jönnek a külföldiek. Ez pozitívum. Rengeteg barátom és ismerősöm van, akibe ugye fele-fele arányban egyrészt magyar, másrészt valami más országból érkezett emberke így alkot egy családot, és akkor itt ragadnak leginkább. Nekem a legjobb barátnőm az kurd és magyar. És ő most már Kurdisztánban él, de eddig itt élt Magyarországon, de még vannak barátaim, van kínai is. Születtem, nem Magyarországon születtem, Indonéziában születtem, Egyiptomban nőttem fel, és ugye amilyen én lettem, az nagy mértékben meghatározta az, hogy nem itthon nőttem fel. Szeretettel várjuk őket, kíváncsiak vagyunk, főztünk. Leves. Milyen leves? Lencse. És rizs. És dolma. És Dolma úgy jelent micsoda. zöld paprika, és beleraknak rizst, és szarma, szőlőlevélben raknak rizst, és marvan kebaba. Várom egyszerűen, hogy egy újabb baráttal, illetve baráti párral gazdagodom.
Köszönöm. Fordíts is onnan. Ülj le, Él egy külföldi család, akik teljesen elfogadták a magyarországi életet, így szeretnének élni, és hogy ők milyen szinten próbálják például, ugye ők jó példa arra is, hogy ők nem csak itt élnek, hanem az apuka elég tevékenyen részt vesz abban, hogy a két kultúrát megpróbálja egymáshoz közelíteni. Eladják a földeket, meg hogy itt az Andrássy úton mondjuk el vannak adva külföldieknek a lakások, és itt állnak üresen, és nem lehet vele mit kezdeni, az nyilván egy probléma. Nehéz már nálunk is, ugye nincs annyira munkalehetőség, tehát a magyaroknak sem, hát ezért inkább elmennek tovább. Így gondolom én. Láttam, a Magyarországon nagyon nehéz, emberek mennek máshova, szóval akkor mindig annyit tudom, jó lesz egyszer, sehova nem könnyű, minden nehéz. Én úgy gondolom, hogy jobban van lehetőségük a külföldieknek itt dolgozni, mint magyaroknak itt dolgozni Magyarországon. Azóta tanítok török nyelvet is, pedig közben matek is. Ők erről jó véleménnyel, hogy hogyan fogadjuk mi a külföldieket itt Magyarországon. Some of them, they come to my desk and they said, what are you doing here? What are you doing here? Go back to your country, go back to Africa. You're doing our job. Én azt gondolom, hogy azért nekünk nem ártana egy picit nyitottabbnak lenni. Elfogadják másik, elfogadják idegenben, külföldek itt vannak. Nagyon jól éreztük szerintem magunkat, nagyon finom volt az ebéd, a gyerekek bűbájosak. Pont ez, amiről beszéltem korábban, hogy úgy gondolom, hogy azok a gyerekek, akik több nyelven nőnek fel, azok sokkal nyitottabbak a világra. És ez úgy gondolom, hogy mindegyik kislányból árad ez a fajta nyitottság és kedvesség. Kinek kedve adódik, és úgy érzi, hogy itt jól érzi magát, aztán szeretettel várjuk, de hát toborozni azért nem kellene. Ik denk gewoon dat er in België toch al een paar miljoen migranten leven van verschillende nationaliteiten. Ik denk dat er 1/4 van de bevolking buitenlanders zijn. Ik denk iets meer. Ik denk meer 1/3. Ze zijn naar België gekomen voor dus een ander leven op te bouwen. Voor dus hier aan werk te geraken, dat ze in hun eigen land niet aan werk raken. En welke nationaliteiten? Oh, Marokkanen, Turken, Polen, Italianen. So my name is Hongling Liu. I come from China, and I lived in Belgium since 2008. Je m'appelle Zhu Peng. Je viens à Belgique depuis 6 ans.
comme étudiant. Après 3 ans d'études, je commençais à travailler à Dimister dans une société d'import-export. I owned a sushi bar with another girl in Brussels. So the whole week I stayed in Brussels and the weekend I came back at home. Niet altijd een prettig of veilig gevoel bij. There are a lot of Chinese restaurants here that you can eat Chinese food very easily. But today we are trying to provide something new and special, the traditional Chinese food, that I hope that they really enjoy that. We hope that they will like it. We can exchange the idea of the Chinese food. Ik denk wel dat het leuk gaat worden om eens in een echte Chinese familie terecht te komen. Ik ben zeer benieuwd naar het eten dat we gaan krijgen. Il n'existe pas dans le restaurant chinois. Parce que c'est vraiment le plat traditionnel en Chine. We would like also to talk about with the native people, you know, like friends. We knew something, the culture, even in on the table, you know, to eat something. Maybe we can learn about this also. Bonjour. Hallo. Een kwestie van vriendelijkheid, ja. Dat is zelfs met Belgen, hè. De ene zijn vriendelijk en de anderen zijn niet vriendelijk. De ene gaan van mee te leven en de ander niet. Normally the Chinese people, they are quite busy, and like me, I work 6 days a week, so we don't really have time to make friends. And here I think the men, normally the men, they are very family orientation. I mean, they care about their family and even more than their job. Je veux dire, ça me fait plaisir de rencontrer la famille de Belges. Ils sont bien charmants. On est bien communiqué, mais ils me donnaient beaucoup de connaissances locales de Belgique. We had a pleasant time together, and we would like to try also the Belgian food. Het negatieve is, er zijn vooroordelen genoeg. They are a little bit stubborn. Difficult to change their mind also. Like, especially for the Flemish people, I think. Bedoel met negatief is dat ze ons slecht bezien. Zien de allochtonen echt slecht? Ja, vooral de jongeren vind ik dat die soms toch nogal uitdagend zijn tegenover ouderen, vind ik, Belgische mensen. Ik kom uit de generatie waar dat er vroeger dus geen migranten waren. En degenen die hier aangekomen zijn, ja, er waren goede bij en er waren slechte bij. En slecht aanhouden altijd beter als het goed. Denk ik dat zoiets is. Een beetje wantrouwig sta ik er tegenover. Vroeger zelf mee altijd in de klas gezeten en een beetje slecht, niet echt goede ervaringen mee. Dus ik denk dat we van elkaar niet veel weten. Je ondervindt veel racisme, inderdaad. Dat kan niet bestopt worden. De algemene opinie van een Belg tegenover een buitenlander is volgens mij... ze denken altijd dat buitenlanders slecht zijn en nogal cru. De algemene opinie is de laatste jaren absoluut niet goed. Mijn boodschap naar iedereen toe is werk samen en heb respect voor iedereen. Pour locale famille, c'est pour rencontrer les familles étrangères. Ils seraient contents parce qu'il a besoin d'amis de local. And for the immigrants, I think that they don't really focus on the work or making money. They also should learn something about the society that they are living now. Vous pouvez essayer de passer inviter les familles locales d'abord parce qu'ils ne savent pas comment communiquer avec les étrangers. Mais vous pouvez demander d'abord. Je crois qu'ils seraient contents.
můj kámoš mi furt říká, že prej Češi jako nemají rádi cizinci, ale jako necítil jsem to ještě. Oni jsou všichni hodní, tak nevím, co má za problém. Takže... A on je Čech? Ne. A on je? On je půl Rus a půl Itál. Záleží taky na to, odkud ty cizinci jako takový jsou, protože vím, že třeba trošku tu problém třeba s Rusama. Znám spoustu lidí, co je nemají rádi a vážně jim dělají ze života peklo, snaží si jim to co nejvíc stížit. We don't have lots of Czech friends here. Vůči Rusům tady byl ten předsudek, ten rok 68, anebo víceméně i taková ta výmluva, že za všechno špatné, co za socialismu tady bylo, takže jako my v podstatě za to ani tak nemůžeme, že to všechno ti Rusové. Proto jsem byl i rád, že třeba bychom měli možnost se potkat s ruskou rodinou, protože přeze všechno to, přes tu masáž, kterou já jsem zažil v dětství, o lásce k Sovětskému svazu a podobně, my o těch Rusech vlastně vůbec nic nevíme. Máme pořád pocit, že ten východ je špatný, že se tam nic nového neděje. Češi, jako si myslím, jsou trošičku xenofobní nebo malinko, ale to je spíš díky neznalosti, protože neměli dlouhá léta nějaké informace o tom, co se děje venku nebo co se děje mimo území České republiky, a když potom ti cizinci přišli po roce 89, tak pro mnohé to bylo překvapení, vůbec nevěděli, co mají čekat nebo co se děje za humny. Co čekáme? Že se dozvíme zase něco o Rusku? Třeba něco, co nevíme? Já nevím. Seznámení zase s zajímavými lidmi, protože to vždycky člověka může obohatit, když pozná zajímavého člověka. Já se vždycky spíš divím, že ty cizinci se sem stěhujou, protože mně přijde, že všude jinde to je prostě lepší než tady. No. Mě tady líbí, tady je klid, bezpečnost. People are nice, but they're not really friendly. We had some situations where people weren't really friendly with us. They never laughed. I think they're never laughing or smiling, and they are very serious all the time. I think it's mainly they should be all like Švejks. Švejk has a diagnosis that he was an idiot. Was he 100% idiot, or if he 100%, or was he 100% pretending he is? To jsou nějak hrdí na její národ, jsou, jak to mám říct, zavřený, xenofobicky málo. I could say they're very non-confrontational. People tend to keep to themselves. They're usually not too friendly on the streets. Unless you don't know somebody, you usually don't say ahoy. It's always Dobry den. I don't like Czech people because I think they are like a little bit rude. Prague is full of foreign people, and I don't like their behavior with us. Víme jenom, že pán má nějaký tělesný handicap, že je pravděpodobně na vozíčku a... Že kreslí nějak. Nebo počítačové věci. A paní, jestliže pracovala jako novinářka nebo to pro Svobodnou Evropu, nebo pro něco takového, ale jinak právě nevíme, jsme zvědaví. Zvědaví.